Elsődlegesen abból a célból hozták létre az egyesületet, hogy azok a gyerekek, akik akkor már egy éve tanulták a társastáncot, illetve majd a későbbiekben itt tanuló gyerekek is felnőttek, amennyiben kedvet éreznek hozzá, akkor jöhessenek társastáncolni. No hát, hölgyeim és uraim, azt szoktam kérni a közönségtől, hogy legyünk mi nagyon-nagyon rendesek a fellépőkkel kapcsolatosan, és próbáljuk meg őket nagyon megtasolni, nagyon megünnepelni, mert ugye azt szoktok mondani, hogy a fellépőnek hát két jutalma van, az egyik ugye a gázsi, lehetőleg készpénzben számla nélkül, a másik pedig a taps a közönségtől, jó? Úgyhogy erre lenne igazán szükség. Boti, te leszel az előtapsoló, nyilván érezted, hogy... Két testvér is táncol, és miért? Boton nem? Te miért nem? Te focizol, mi? Valami más, jó, nem hallom innen a messziből, Feri bácsi már picit idős, tudod, ilyen távolságot már nem tudok áthallani. No hát akkor Botond két testvére és a táncsoport, hát akkor így vagyunk, a Gemenc Táncsport Egyesület. Hölgyeim és uraim, akkor most indítsuk meg azt a mindent elsöprő óriási kapcsot. Jó, Botond, te kezded, megkapkodjál, várjál, mondom, Botond elkezdi, egyet tapsol, és arra berobbantunk a többiek, jó? Hát, köszönöm szépen, hölgyeim és uraim! Tehát a színpadon a Gemenc Táncsport Egyesület, ne hagyd abba a tapsot, mert ezért az ilyen kicsicséretem, ez elég rövid volt. You can't.
you really love me, say yes. But if you don't be, confess. But please don't tell me. Perhaps, perhaps, perhaps. Perhaps, perhaps, perhaps. Perhaps, perhaps, perhaps. She's obsessed with, she likes silent music. She makes her a fan of music. So I love goes down into music. She can't stop me to buy.